Jó döntés volt, hogy fémtolvajnak jelentkeztél. Tanulj tőlem és sose félj. Sokan szídnak majd, és a bíróság is elítél. De ne feledd, nemes a cél. Pakolunk és indulunk, vár a fém, vár a fém. Kell a flex, a vasfűrész, vár a fém, vár a fém. Tudod jól, hogy mi a cél, az alumínium. Nem kell a vas, nem kell a cél, csak alumínium. Szép munka volt, te flexelésre születtél. Most adjuk el, irány a még. Ne szívas már, ez ennél biztos többet ér. Ennyi szenvedés, az semmiért. Ma újra útnak indulunk, vár a fém, vár a fém. Amit látunk, ellopunk, vár a fém, vár a fém. Ha elkapna a rendőrség, 5 év a minimum. Már nem számít a tisztesség, csak az alumínium. Az alumínium. Az alumínium. Uram, még ezt nézd, ilyet sose láttam még. Jézus, ez tömörvörös rész. Ez 15-ször annyit ér, mint az alumínium. Állj hátrébb, ez az enyém, ez nem alumínium. Nem alumínium. Nem alumínium. Sziasztok! Reméljük tetszett nektek ez a paródia is, jó sokat dolgoztunk vele, reméljük, hogy látszott is rajta. Igen, jövő héten lesz is egy hogyan készült rész, ahol mindent részletesen elmesélünk, meg mindenkinek megköszönjük, mert most sokan segítettek nekünk ebben. Igen, és addig is semmit ne utánozzatok, amit csináltunk a videóban. Életveszélyes és illegális is valószínűleg. Pontosan. Sziasztok!